Mérnök világból érkeztem, és az itt elhangzott üzletfejlesztéssel, jogi dolgokkal kapcsolatos előadások engem nagyon-nagyon edukáltak. Különösen jó volt a személyes mentor része, amit szívesen csinálnék még néhány hétig tovább, mert nem jutottunk a végére. A szabadalommal kapcsolatos előadás volt számomra a leghatékonyabb, mert onnan eljutottunk rögtön egy következő lépésig, ahol majd találkozni fogunk személyesen, tehát ez nekem nagy élmény volt. Az üzleti modellt vagy háttér gondolkodást tekintve mindenképpen sokat fejlődtem. Ez az első ilyen program, amiben részt veszünk, de ha csalódtunk, akkor pozitívan csalódtunk benne, mert sokkal többet kaptunk tőle, mint mondjuk eleinte gondoltuk, hogy jelentkeztünk rá, lelkesek voltunk, de a kifutása, a mentori segítség, az előadások, azok végül is szerintünk többet használtak, mint mi az elején gondoltuk volna. Én nagyon szerettem az előadásokat, mindegyiket meg is néztem, sőt megnéztem mások pitcheit is, de a leghasznosabb része azért a mentor program volt számunkra, mert egy olyan mentorral dolgozhattunk, aki jóval tapasztaltabb, jóval nagyobb tudású ezen a területen, mint mi. Vegyes a paletta, mind a végső konklúziót tekintve, hogy valami kidolgozott-e vagy sem, mind pedig a profilját, tehát a dróntól a design terméken át a félig meddig szociális tevékenységet végző közösségi szolgáltatásig minden együtt van. Azt gondolom, hogy így érdekes a világ. Tehát a világ nem csak a technológiáról szól, hanem minden másról, amiben élünk. Találtam benne olyat, ami akár egy befektetési vizsgálattárgyát is képezhetné, nem is egyet eddig. Azt gondolom, hogy ez a természetes út. Másoknak meg tovább kell lépni. Tehát először rendszerezték, úgy gondolom, a saját projektüket valamilyen mentor segítségével, és valószínűleg kiderült az is, hogy be kell tovább lépniük ahhoz, hogy egy befektetést később tudjanak realizálni. Hogy a magyarországi helyzet milyen, azt gondolom, hogy jelenleg el tudja látni a startup tőke kínálatnak azt az igényét, hogy megfelelő célpontok legyenek, de hát ez egy világpiac, tehát azt gondolom, hogy lesz olyan projekt is, lehet, hogy a miénk közül is, ami majd külföldi tőkét fog kapni és külföldön fog hasznosulni. Ez ma így természetes, de hát azt gondolom, hogy egy új 21. századi világot építünk. Mindegyik csapat felkészült. Nyilvánvalóan itt azért van egy kis szórás, tehát valaki mondjuk azt, hogy amatőrebb, vagy ilyen házilag barkácsolt dolgokba gondolkodik, valaki pedig már egész nagy ipari koncepciókkal jön fel. Látunk termékeket is, látunk szolgáltatásokat is. Én azt gondolom, hogy nem lesz könnyű dönteni a legvégén a napnak, tehát látok nagyon ügyes ötleteket, és nagyon fontos az, hogy mások is megismerhessék ezt, tehát remélem, hogy ezek a videófelvételek vagy média, ez megismerteti mások is a lehetőségeket, hogy ha van ötletünk, azt ne tartsuk magunkba, vagy ne tartsuk meg egy hétvégi sörözésre, hanem akkor azt próbáljuk akár ötlet szinten bemutatni egy befektetői csoportnak, és akkor abból lehet, hogy előbb-utóbb megtérül az emberek, vállalatok, akiknek szabad forrásaik vannak, azok keresik a pénznek a helyét, és ez csak egy része foglalhatja le az ingatlanpiac, és másik részével pedig ők árgus szemekkel nézik ezeket a lehetőségeket, hova lehet befektetni. Viszont nézzük a kínálati piacot, tehát az, hogy honnan lehet meríteni. Én azt gondolom, hogy az oktatási rendszerünkön nagyon sok kérdőjel van, mert a fiatalinknak egy nagy része alkalmatlan arra, egyszerűen nincsen meg akár a kommunikációs képessége, de akár a kreativitása se arra, hogy olyan találmányokat, vagy olyan ötleteket fogalmazzon meg, amit utána később termékesíteni lehet, és itt jön az accelerációnak a fontossága, és talán ezen a piacon most már kezdünk fejlődni, hiszen nem úgy gondolkodunk már, hogy csak beugrik egy ilyen nagy befektető, meglát egy ötletet, és akkor azt kiviszi, ebből semmi nem lesz. Tehát, hogyha ezt a magot nem szerető gondoskodással nevelgetjük, biztosítjuk a megfelelő napfényt, esőt,
illetve annak a kombinációját, akkor abból soha nem lesz termék, és azt gondolom, hogy ez a kezdeményezés ebben jó, vannak már ilyenek, kétségtelen, de nem elég. Tehát az acceleráció Magyarországon még, hogy így mondjam, az is magfázisban van.